BSV teltházas aréna az én szemszögemből, modellként volt lehetőségem vonulni a színpadon, amiért eszméletlen hálás vagyok. Délután 3-ra kellett érkeznünk, hogy lepróbáljuk a járást, illetve hogy kinek hova kell állnia, mikor kell elindulni, stb. A Passport alatt vonultunk egyébként, Matyi mindent megmutatott nekünk, többször is elmondta, úgyhogy igazából innentől kezdve nem is izgultunk, inkább csak baromi izgatottak voltunk. Nagyon jó volt ennyi ismerős arcot látni egy helyen, Barbikám itt nagyon nevetett valamin, de ő csinálta a koreográfiát a táncosoknak, úgyhogy nagyon extra volt. Próbák után néhányan még hazamentünk elkészülni, illetve néhány cuccért, magas sarkú, stb., de innentől kezdve, amikor megérkeztünk, már élesbe ment minden. Ezek már a színpadra lépés előtti pillanatok, és nem tudom nektek szavakba önteni, hogy milyen érzések kavarognak ilyenkor az emberben. Egyszerűen mindenki ott hátul, aki ezen a produkción dolgozott, boldog volt, izgatott volt, és rettentően hálás, hogy ott lehet. Az meg még külön hab a tortán, hogy ráadásul teltház volt. GB osztály ruhákba voltunk, amik természetesen mindig csodálatosak és gyönyörűek, ez pedig már a finálé volt, úgyhogy innen is nagyon-nagyon gratulálok a fiúknak.